Üdvözöllek a Márti Gondolatai új epizódomban. Ma egy kicsit másképp szeretnék veletek beszélgetni. Ma nem egy problémáról szeretnék beszélni, nem arról, hogy hogyan legyünk erősebbek, hogyan kezdjünk új életet, vagy hogy hogyan találjuk meg önmagunkat. Ma egyszerűen csak ünnepelni szeretnék. Ma ünnepelek. Ünneplem azt, hogy magyar vagyok. Ünneplem az otthont, ünneplem az államalapítást, az új kenyeret, az összetartozást, és azt a különös érzést is, amit talán csak akkor értünk meg igazán, amikor egyszer, hosszabb időre elkerülünk otthonról. Én majdnem 30 évig éltem Stockholmban. Ez nagyon hosszú idő. Egy másik országban élni megtanít sok mindenre. Megtanít alkalmazkodni, megtanít újra kezdeni, megtanít egy másik nyelven gondolkodni. Megtanít arra, hogy otthont lehet teremteni máshol is. És közben valahogy mégis ott marad benned, valami abból a helyből, ahonnan elindultál. Sokáig talán észre sem veszed, aztán egyszer csak meghallasz egy magyar szót egy idegen országban. Meghallod a magyar beszédet, megérzed egy ismerős étel illatát, vagy csak meghallod a magyar zenét, és valami megmozdul benned. Talán ez az otthon. Nem mindig egy ház, nem mindig egy utca, nem mindig egy város, hanem egy érzés. És azt hiszem, én ezt az érzést igazán akkor kezdtem megérteni, amikor hosszú éveken keresztül nem itt éltem. Mert amikor valahol máshol teremtesz életet, akkor megtanulod értékelni azt is, ami régen természetes volt. És ma, amikor itt vagyok, egészen más szemmel nézek sok mindenre. Nem gondolom, hogy Magyarország tökéletes, nem gondolom, hogy minden könnyű, és azt sem gondolom, hogy külföldön minden jobb. Mert az élet sehol nem tökéletes. Minden országnak vannak szépségei, nehézségei, örömei és problémái. És talán nem is kell eldöntenünk, hogy melyik a jobb. Én mindkét helyből kaptam valamit. Stockholm adott nekem éveket, tapasztalatokat, barátokat, emlékeket, egy másik kultúrát és egy másik fajta életet. Magyarország pedig adott egy nyelvet, egy gyerekkort, emlékeket, egy családot, egy történetet. És egy olyan érzést, amit nem tudok egyszerűen lecserélni. Az otthon érzését. És talán ezért ma nem szeretnék arról beszélni, hogy ki mit gondol a politikáról, nem szeretnék vitázni, nem szeretném megmondani, kinek van igaza, mert lehetünk különböző véleményen. Lehetünk kritikusak, lehetünk elégedetlenek, lehetünk reménykedők, és lehetünk büszkék, és mégis tartozhatunk ugyanahoz a helyhez. Talán nem kell ugyanazt gondolnunk ahhoz, hogy összetartozzunk. És ma nekem ez az ünnep erről is szól. Az összetartozásról. Arról, hogy vannak dolgok, amelyek mélyebben vannak bennünk annál, mint hogy éppen milyen véleményt vallunk. Egy nyelv, egy dal, egy illat, egy régi emlék, egy kenyér az asztalon, egy ünnepi este, egy zászló, egy város fényei. És egyszer csak azt érzed, igen, ez az enyém is. Ma szeretném ezt megengedni magamnak. Nem keresni azt, ami elválaszt, hanem észrevenni azt, ami összeköt. Ma szeretném ünnepelni azt is, hogy mennyi mindenen mentünk keresztül. Mi magyarok, és mi emberek, mert egy ország jövője végül nem csak a politikusokról szól, hanem rólunk is. Arról, hogy hogyan bánunk egymással, hogyan beszélünk egymással, tudunk-e még segíteni egymásnak, tudunk-e örülni annak, hogy ha a másiknak valami sikerül, tudunk-e reményt adni, tudunk-e szeretettel fordulni egymás felé. Talán a jövő nem egyetlen nagy döntéssel kezdődik. Talán egy apró mosollyal, egy segítő kézzel, egy őszinte beszélgetéssel. Egy gyerekkel, akinek megtanítjuk szeretni azt a helyet, ahol él. És talán azzal is, hogy megtanuljuk. Lehetünk különbözőek úgy is, hogy közben nem kell ellenségként nézzünk egymásra. Én ma ezt szeretném ünnepelni. A magyarságomat, az otthonomat, a múltamat, a jelenemet, és legtöbb főképpen a jövőt. Mert a jövő még előttünk van. És én szeretnék hinni benne. Hinni abban, hogy lehet még több szeretet, több megértés, több összetartozás és több mosoly. És talán egy kicsivel kevesebb harag. Ma pedig, amikor körülöttem ünnepelnek, én csak állok egy pillanatra, és arra gondolok,
Majdnem 30 évig máshol éltem, és most itt vagyok, itthon. És milyen különös. Talán ahhoz, hogy igazán értékelni tudjam az otthont, egy időre el kellett mennem. Ma pedig nem akarok mást mondani, csak ennyit. Köszönöm. Köszönöm mindazt, amit kaptam, köszönöm mindazt, amit megtanultam. Köszönöm az utat, és köszönöm, hogy ma újra itt lehetek. Ma nem azt keresem, mi választ el bennünket, ma azt szeretném észrevenni, ami összeköt. Ma ünnepelek. Téged, engem, az otthont, Magyarországot. És azt a reményt, hogy még nagyon sok szép történet vár ránk. Boldog augusztus 20-át kívánok mindenkinek, bárhol is éljen a világban. És ha ma este egy pillanatra megállsz, néz körül, lehet, hogy nem tökéletes. Lehet, hogy vannak dolgok, amiken változtatnál, de talán van valami, amit mégis szeretni tudsz benne. Egy hely, egy ember, egy emlék, egy illat, egy dal, egy darab belőled. És ha megtalálod, őrizd meg. Szeretettel ölellek, Márti, és vigye mindent a szeretet.